Üdvillő módon mindenkinek! A 24 voltos rendszerembe épített kis mérőke, konkrétan ez a kis Jantek márkájú kis Holmi, valamivel több mint egy éve üzemel, konkrétan majdnem egy év és 3 hónap, de most nem ez a lényeg, hanem a lényeg az, hogy az akupakkunk az ugye névleges 600 amperóra, 24 voltos rendszerben értjük ezt a dolgot, áll 300 amperórányi vasfoszfát akuból, és 300 amperórának megnevezett lítium-ion akupakból, a kettő együtt adja ki a 600 amperórát. Töltés szempontból nem követem a gyártói utasításokat, tehát nem töltöm 29,6 voltra, ahogy az egyéni füzeteskébe meg van írva minden egyes vasfoszfát akunak, hanem csak 28,1 volt a maximum, bármennyi napelemet is kötök rá, és bármeddig nem fogyasztok belőle semmit. Nem töltődik feljebb soha, semmilyen körülmények között. Ebben a videóban akarom kideríteni, hogy a Sanfu garnitúra hány wattórát tud jelen pillanatban leadni. Tudjuk, hogy mennyi volt az első mérés, ugyanis videón van, most viszont megmérem újra. Nem 12 volton szeretném megmérni, hanem 24 voltos rendszerbe, mert nagyon szépen együtt mozog a szekrény, tehát nem akarom kivinni balanszból. Tehát egyszerre egy párat fogok belőle kivenni, hát egy pár van csak egyébként, de úgy mondom, hogy külön fogom majd megmérni a Lithiumot és a Rerodót, külön a 2 Sanfut, tehát kétszer annyit kellene kivegyek, mint az első mérés alkalmával, hogyha az akku továbbra is ugyanazt tudja, mint amikor én azt elkezdtem használni. Nézzünk akkor feszültségeket. A neve nincs, 14-14, a másik oldal 14-08. Remélem, hogy látszik valami. Megyünk lejjebb egyet a Sanfuhoz. Itt is középre fogom tenni gyakorlatilag a mínuszt, és akkor mérek egyet jobbra, egyet balra. Arra vagyok kíváncsi, hogy mennyire vannak per pillanat balanszba, ugyanis nincs köztük balanszer, külön életet tud élni mind a 3 darab garnitúra. Nézzük akkor a Sanfu garnitúrát. 14-14 a baloldali, 14-08 a jobb oldali. Ez érdekes, hogy pont ugyanannyi pont, mint a felső. Pedig mondom, csak a plusz-minusz közös. A sorbakötésnél nincs köztük kapcsolat. Lássuk akkor a legalsó garnitúrát. Nézzük a Lithiumot. Itt most konkrétan meg is van nevezve nekünk. 14-05. A Rerodó. 14-17. Fontos azt megjegyezni egyébként, hogy ha ez 1 BMS-en belül lenne ez az eltérés, tehát a 14-14 és a 14-08 között, tehát ilyen itt-ott 60 mV különbség van a 2 akku között, akkor lenne baj. Mert 60 mV-os eltérés 1 BMS-en belül, hát kicsit neccesnek tartom, maradjunk annyiba. Itt viszont 2 különálló BMS-ünk van, tehát ebben van egy 4-es BMS, ebben is van egy 4-es BMS, és külön életet élnek. Nincs közük egymáshoz, nem tudnak egymással balanszba lépni, nem tudnak semmit se csinálni. Együtt töltődnek, együtt merülnek. Tehát ezen a szinten ez szerintem egy jó eredmény. A terv az, hogy most kiveszem akkor ezt a 2 akut, bekötöm egy 24 voltos inverterre, szépen lemerítem, megnézzük hány wattóra jött ki belőle, és utána visszafeltöltjük. Azt is megnézzük természetesen, hogy mennyire maradtak balanszba. Mert nem elég csak az, hogy tudja ugyanazt a wattórát nagyjából, mint amit a használatba vételkor tudott, hanem az is fontos, hogy lemerítem és visszafeltöltöm, és nem szabad több különbség legyen közte, mint ami most van. Jó, persze most ez nem lesz olyan kíméletes egyébként, mint ahogy én használtam itt az elmúlt 1 évben, de most megnézzük. Ki kell neki bírni. Elvégre erre valók. A test setup tehát így fog kinézni. Bekötöttem szépen a kis mérőkért, amivel eddig is mértem az akukat. 27,93-ra csökkent a feszültségünk egyébként, mióta kivettem a rendszerből. 28 voltról megyünk, és szépen megnézzük, hogy mit tud most az aku. Természetesen kikerestem egyébként az előző videót is. A 100 amperórát le tudta adni az 1280 wattórával együtt 11,7 voltos töltöttségnél. Tehát az invertert azt úgy fogom beállítani akkor, hogy 23 voltnál kapcsoljon ki mindenféleképpen. Na de a lényeg az, akkor elindítjuk itt a timelapse-et. Tehát az már megy. Elindítjuk az invertert. Ja, és ami nagyon fontos, egy ilyen körülbelül 300 watttal merítettem a szakut.
12 volton, tehát 600 watttal kell merítsem 24 volton ahhoz, hogy ugyanannyi amper folyjon rajta, pont mint teszt körülmények között. Tehát azt mondom neki akkor, hogy egy 600 wattos terhelés, az kb. Pontosan annyit kéne eredményezzen, de mindjárt összeellenőrizzük. 27 ampernél járunk. Na hát, picivel kevesebb lesz most, mert most honnan rakjak rá még itten 2-3 ampert. Jó lesz ez. 3-4 órás merítés egyébként. Nagyon kíméletesen volt használva egyébként. Nem kapott nagy töltőáramot, nem kapott nagy kisütőáramot. Tényleg csak bent volt szépen a rendszerbe, és tettünk hozzá, megvettünk el belőle. Semmi más az égvilágon, de csak érzéssel. Kettő és fél kWh, egész pontosan 2500 Wh. Most tiltott le az inverterünk. 97,7, 97,8 amperóra. Hát bőséggel alá mentünk a 12 voltnak. Na így, hogy lekerült a terhelés, visszajöttünk 23,6 voltra. Nézzük meg a bal oldali akunkat. 11,95 volt. Nézzük a jobb oldalit. 11,78. Hát így azért így ennyire lemerülve már azért érezhető némi kis eltérés, de azt mondom, hogy normál körülmények között idáig nem kellene lemeríteni. Maradjunk annyiba. Hát hogyha nagyon-nagyon gonoszak akarunk lenni, 2 amperóra hiányzik végül is. 60 wattóra. Tehát ezt régen le tudta adni, de azért csak eltelt gyakorlatilag a gyártása óta legalább 2 év. Ugye abból induljunk ki, hogy itt-ott 1 év és 3 hónapja van üzembe az akku, és sokkal hamarabb került hozzám, plusz a legyártás, plusz a stb. Én úgy látom, hogy a kíméletes üzemmód az jót tesz nekik, ugyanis ez a valamivel több mint 2 amperóra, wattórában szinte semmi különbség nincs, ez nem mondható soknak. Feltöltődött az akku. Hát a Vevor egyébként ebből a szempontból kicsit túlbuzgó, 28 volt helyett 28,2-re töltött. A lényeg viszont az, hogy bement a 2745 wattóra. Nézzünk egy baloldali akut. 14-17. Nézzünk egy jobboldali akut. 14-14. Hát én azt mondom, hogy nagyon-nagyon minimális eltérés van a két akku között. És ugye semmilyen balanszer nincs közte. Továbbra se, egy teljes lemerítés feltöltés után is jó balanszban maradtak. Normál körülmények között ez az eltérés, ez borzalmas lenne, de mivel 2 különböző BMS-ről beszélünk, továbbra is azt mondom, hogy ez egy jó értéknek számít. Egy teszt, nem teszt, kiszedtem a másik 2 akut, ugyanúgy 28 voltról indulunk egyébként, tehát ugyanazt a töltést kapták meg ezek ketten is, mint Sanfujék. Itt is csinálunk gyakorlatilag egy merítéstesztet, és megnézzük, hogy ők mit tudnak, aztán szépen levonjuk a következtetéseket. Na itt a vége, fuss el véle,
2456 wattóra, majdnem 96 amperóra. Egy hajszállal kevesebbet adott egyébként a Litime és a Redodo páros. Na persze, ez most egy jó kérdés, hogy alapvetően esetleg valamelyik akku letiltott? Tehát mennyire vannak balanszba? Ez az első kérdésem. Ehhez van nekünk itt egy voltmérőnk. És nézzük meg, hogy mennyire vannak balanszban. Nézzük először a Redodót, ha megbírom mérni. 12,35 voltra jött vissza a feszültség. Nézzük akkor a Litime-ot. 11,39. Hát arra enged következtetni ez a teszt, hogy jelen esetben egyébként a Litime-unk az, ami letiltott idézőjelbe. Már nem tiltott teljesen le, de ő merült sokkal hamarabb le. És a Redodónk az még bírta volna minden probléma nélkül. Összességében tehát a teszt végeredménye szerintem az, hogy bármennyire is kíméletesek vagyunk ezekkel az akukkal, az öregedés folyamata az végigmegy rajtuk mindenféleképpen. Amennyiben egyszerre szerezzük be az akupakokat, akkor azok nagyon szépen együtt tudnak működni. Ha különböző időpontokba szerezzük be, ráadásul valamelyiket már használjuk egy kicsit, és később szerzünk hozzá egy másikat, akkor eltérések lehetnek. Balanszerrel ez egyébként olvasolható, minden probléma nélkül. Nekem egyébként nem volt rajta balanszer, és szerintem nagyon szépen egybe maradtak, tehát túl nagy eltérések nem voltak. Mármint úgy értem, hogy normál használat mellett. Mert ez most nem a normál használat volt, hogy engedtem, hogy teljesen feltöltődjön, és mikor már nem vesz magához semmi villanyt 28,1 volton, akkor így lemerítem csontig gyakorlatilag, tehát sokkal hamarabb szokott indulni a védelmi rendszer, mint sem, hogy ezek csontig merüljenek, úgymond. Szerintem nagyon hosszú élettartamot lehet kicsavarni ezekből az akukból. A többi márkához nem tudok hozzászólni, de ezek nagyon szépen működnek, azt lehet elmondani. És az 1-2%-os degradáció évente, az van. Ez van. Ez minden öregedik. Nem csak mi. Az akucellák is. A következő videóig is. Csá!